Ez a terület a Csörgetó környéke újulhat meg egy most elkészített terv szerint, amit a szekszárdi önkormányzatnál készítettek el. A jelenleg horgászok, strandolók által használt vízparton nem csak egy úgynevezett ekopark létesülne horgászcentrummal, kutyástranddal, hanem kamionmosót, a régi palánki pszichiátriai épület helyén pedig egy wakeboardpályát alakítanának ki. A beruházásoknál kulcsszerep jutna annak a tisztított víznek, amit most még a Dunába ereszt a Tolnai megyeszékhely. Igazából ez éves szinten közel 2,5 millió köbméter vizet jelent, és úgy gondoljuk, hogy ha ez a vízmennyiség itt helyben marad, különböző hasznosítási célokkal, párolgással, öntözéssel, egyéb célokkal, akkor ahogy mondta a polgármester úr is, a település klímájában nagyon sokat javítana. Ez nem szennyvíz, ez egy tisztított víz, a szürke víz, és ha jól megnézzük a paramétereit, akkor tisztább, mint a Sédnek a vize. Tehát mi a terveket elkészítettük, illetve elkészítettük külsős szakértőkkel is. A horgásztóra teljesen alkalmas, de természetesen egy horgásztó rendszer előtt lenne egy gyökérzónás szűrőrendszer is még pluszba, úgyhogy úgy gondoljuk, öntözésre is alkalmas. Ennek, ha nézzük, akkor 2,5 millió köbméter víz elfolyik a Dunába, elhagy bennünket, amit igazából mi itt termeltünk ki, mert ugye a víztermelő kutyainkkal itt vettük ki a rétegből. És a klímaváltozás következtében ugye egyre többet halljuk azt, hogy melegszik a klíma, és azért 2,5 millió köbméter, vagy ha csak ennek háromnegyed része itt párolog el a településen, vagy a település határába, az biztos, hogy nagyon sokat jelentene. Mintegy 150 hektárnyi mezőgazdasági földterületet, vagy a városi parkokat lehetne megöntözni ezzel a vízzel. Ráadásul a település klímája is javulna a párolgásával, véli a szakember. A 70-es években épült szennyvíztisztító telep helyén egy vadonatúj víztisztító üzem épülne, ami garantálná a szennyvíz korszerű felhasználását, továbbá azt, hogy ne terjengjen kellemetlen szag a városban, mondja Ács Rezső szekszárd polgármestere. Az M6-os autópálya túloldalán kerül elhelyezésre, teljesen messze a várostól, tehát a szaghatáson már nem kellene számolni. A Csörgető rehabilitációját is magába foglalná, de ennél sokkal több lenne, hiszen több összefüggő tónak az összekapcsolását jelenteni, és itt a horgásztulizmustól egészen az aktív turizmusig, például a wakeboardpálya kialakításáig szeretnénk megvalósítani bizonyos projektelemeket, és ennek köszönhetően újabb turisztikai attrakciókat szeretnénk a szekszárdiaknak és a szekszárd környékieknek a következő időszakban kedvezni. A város önkormányzata a 8 milliárd forintba kerülő fejlesztés sorozathoz több pályázat segítségével szerezne pénzt. A tervek szerint 2021-ben kezdődhetnek el a munkák. A most bejelentett beruházások egyébként kapcsolódnak az önkormányzat néhány héttel ezelőtt elindított a szekszárdi csapvizet népszerűsítő kampányához, aminek részeként a helyiek kancsót vagy kulacsot kaphatnak ingyen, ha vállalják, hogy palackozott víz helyett csapvizet isznak. Nem csak a csapvízről szól, hanem általában a környezetvédelemről. Mi azt szeretnénk, hogyha ennek az akciónak köszönhetően csökkenne az a 100 tonna évente keletkező műanyag hulladék mennyiség, ami ma petrolasz formájában jelentkezik a városban. Nagyon fontos, én azt gondolom, a klímaváltozás települések szempontjából is, és Szekszár ugye ezek közé települések közé tartozik, hogy ne csak beszéljünk a klímaváltozás ról és arról, hogy mit tudunk tenni ez ellen, és ne csak beszéljünk a környezetvédelemről és arról, hogy mit tudunk tenni annak érdekében, hogy a természeti környezetünket megóvjuk. Ennek a gondolatmenetnek keretében döntöttünk, hogy elindítjuk ezt az akciót, és akkor jeleztük, hogy ez nem egy egyszeri akció lesz, hanem folytatni szeretnénk ezt a fajta gondolkodásmódot. Szekszárdon egyébként csak műanyagból 102 tonna hulladék keletkezik évente, a palackok visszaszorításával azonban akár 10 tonnával is kevesebb szemét termelődhet. Több mint 200 hallgató kezdte meg tanulmányait idén szeptembertől a szekszárdi egyetemi karon. A kultúratudományi, pedagógus képző és a vidékfejlesztési kar első éves hallgatói a helyben megrendezett 3 napig tartó gólyatáborban ismerkedhettek meg egymással, a felsőbb évesekkel, az intézménnyel és a várossal.
Egyetemistáktól volt hangos a szekszárdi fürdő, a kultúratudományi pedagógus képző és vidékfejlesztési kar frissen felvételt nyert hallgatói számára rendezett gólyatábor utolsó napján. Ebben az évben több mint 200 első éves kezdte meg tanulmányait a szekszárdi felsőoktatási intézményben. Idén a nappali tagozatra jelentkezett gólyák 70%-a vett részt a táborban, ami kiemelkedően magas aránynak számít. A három nap során a város különböző pontjain, délelőttönként szakmai programokon, délutánonként pedig vicces vetélkedőkön vehettek részt a hallgatók, melyek során megismerkedhettek egymással, a felsőbb évesekkel, az intézménnyel és a várossal, melynek mostantól lakóivá válnak. Egy első benyomásra, amennyit láttunk a városból, nagyon tetszik, az egyetem is folyó, a társaság is nagyon szimpatikus, úgyhogy a felsőbb évesek is, mindenki nagyon kedves. A középiskolákból érkező gólyák itt találkozhatnak először a felsőoktatással, egy számukra teljesen új rendszerrel. Rengeteg új dolog van, úgy mint Neptun, úgy mint kredit, úgy mint oktató például. Tehát nagyon fontos, hogy ezeket az információkat átadjuk nekik. Ez az egyik része a dolognak. A másik része pedig, hogy a vetélkedők során egymást megismerik a csoporttársaikat, és nem mellesleg a felsőbb éves hallgatókat, akik majd a tanulmányaik során nagyon szívesen segítenek nekik az egyetem útvesztőiben eligazodni. Nagyon sok hasznos információk az jutnak hozzá, ennél sokkal fontosabb az, hogy megismerik azokat, akik a tanulmányaik során tudják őket segíteni. Csoporttársak, szaktársak, felsőbb évesek, a szenyorjaik rengeteg praktikus információ tanulmányaikhoz, egyetem melletti szórakozási lehetőségekhez, előrehaladáshoz kapcsolatos információt tudnak nekik átadni, és szerintem így sokkal könnyebb teljesíteni a tanulmányokat, sokkal könnyebb sikeresen teljesíteni az egyetemi életet, és nem is az a egyrészt, hogy sikeresen, másrészt, ami nagyon-nagyon fontos szerintem, hogy tartalmasan. Hát az életünk legszebb időszaka talán az egyetemi időszak, és az, hogy ezt a teljességében élje meg a hallgató, az azt gondolom, hogy a PTE hírnevének is nagyon sokat ad, és az egyéni hallgatóknak is rengeteget hozzátesz a tanulmányaikhoz. A közösen eltöltött három nap során a három csapat tagjainak különböző képességeiket kellett megcsillogtatniuk, voltak erősségi feladatok, ügyességi játékok, érdekes tesztek, vicces koreográfiák, de még a fiatalok színészi tehetségére is kíváncsiak voltak a szeniorokból álló zsűri tagjai. Az első nap egy picit lazább volt, a második nap már voltak feladataink, amik nagyon jók voltak, viccesek voltak. Szerencsére olyan csapatom van, akikkel el tudtuk osztani, hogy ki milyen feladatokat vállal. Nagyon fantasztikusan érzem itt magamat, és nem gondoltam, hogy ilyen jó lesz. Az a tapasztalat az elmúlt kettő napból kiindulva, és a mai napból kiindulva, hogy a korábbi évekkel ellentétben kevésbé vehető észre rajtuk az, hogy a csapatok versengenének egymással, hanem egymást segítve, egymást építve, kialakítva a PTE család identitást, amit szeretnénk beléjük nevelni az elkövetkezendő egyetemi éveik alatt. Tehát ezt a PTE család érzést úgy érezzük, hogy teljesen átvették, segítik egymást, nagyon jó a hangulat a táborban, illetve amit még el szeretnék mondani, hogy nálunk Szekszárdon, az egyetemen hosszú idő óta van egy mondás, ami úgy hangzik, hogy az egyetemi éveket lehet leélni és megélni. Azt gondolom, akik eljöttek a gólyatáborba, a megélést választották, hiszen az egyetemi évek életük egyik legszebb időszaka lesz, rengeteg élménnyel és tapasztalattal, és természetesen tudással is gazdagodnak majd. A gólyacsapatok egyaránt kimagasló teljesítményükért, egymást segítő, fair hozzáállásukért végül mind az első helyen végeztek. Ez jó volt! Ez fantasztikus!
Szombaton ünnepelt Gerjen lakossága. Kultúrházat adtak át a falu és születi nap alkalmából szervezett eseményen. Az intézményben kapott helyet Gerjen könyvtára is. Több melléképület is megújult. A beruházás állami támogatással jött létre, melynek összege 130 millió forint volt. Az Alsónyéki Hagyományőrző Együttes vendégváró táncával kezdődött a Gerjeni falunap, ami idén egybeesett a szürettel. A megnyitót követően díjakat adtak át. Elsőként Domsadalma kiváló sportteljesítményéért kapott elismerést, Kozák Éva Fazekas a közösség hírnevének öregbítéséért, áldozatos munkájáért vette át díjat. A falu bora díjat pedig Boros Sándor érdemelte ki, aki a 2019. évi borversenyen kék frankos borával a legjobb eredményt érte el. Szalagátvágás előzte meg a felújított helyi közösségi ház átadását. Sorsfordító időszak következik Gerjen község lakóinak életében, mondta beszédében Romhányi Károly, Gerjen polgármestere, aki szerint már nagy szükség volt a közösségi ház felújítására. Én azt gondolom, hogy az időjárási viszontagságoktól függetlenül is viszonylag jól meg tudtuk ünnepelni ezt a mai napot, vagy tudjuk ünnepelni. Ugye még az esti válasz hátra van, illetve hát most még van egy felvonulási része a mai napi programnak, de azt mondhatom, hogy nem tudom eldönteni, hogy melyikre vagyok büszkébb, a mai falunapra, vagy arra, hogy ezt a művelődési házat ilyen szép formába át tudtuk adni a mai napon a gerjenieknek, illetve a település használatába. Én azt mondom, hogy hát óriási büszkeség, pont 5 évvel a választási időszak előtt tudtam itt állni, és akkor pont erről beszéltem, hogy jaj, de boldog lennék, hogyha ezt meg tudnánk valósítani, és most itt állunk 5 év múlva, vagy 5 évvel később, és gyakorlatilag tényleg azt mondhatom, hogy egy városi színvonalú művelődési házat tudhatunk a magunkénak, nagyon büszke vagyok rá. Azt gondolom, hogy a mai modern kor követelményeinek teljes mértékben megfelel, hiszen konferenciáktól a különböző rendezvényekig, kisebb-nagyobb rendezvényekig le tudunk itt bonyolítani, és ami nekem nagyon fontos volt, hogy a közművelődési funkciókat végre egy helyre tudtuk helyezni egy épületbe, hiszen a könyvtár is a művelődési ház vagy közösségi házunkban kapott helyet. Úgyhogy az elmúlt időszaknak, az elmúlt 5 évnek ez egy fontos feladata volt, hogy azonos funkciókat egy épületbe, egy intézménybe tudjuk elhelyezni. 130 millió forint állami támogatásból a Gerjeni Közösségi Ház külső és belső teljes felújítása, több kapcsolódó épület újjáépítése és egy belső, integrált tér kialakítása is megvalósult, amely ugyancsak lehetőséget ad számos kültéri program lebonyolítására. További a helyi közösséget érintő beruházásokról beszélt Kovács Pál, a Paks 2 beruházásért felelős államtitkár, aki szerint mindezen befektetések eredményeként nem lesz többé zsákfalu Gerjen. Azért most egy minőségi lépés, ez már az előszele annak a mai művelődési házavatás, ami egy nagyon komoly közintézmény és igen kiváló állapotban valósult meg. Ez egy nagyon szép beruházás volt. Ugye ezt fogják követni azok az infrastruktúrális beruházások, amelyek már az atomerőmű bővítéséhez kapcsolódnak. Ez mind az autópálya összeköttetése, a híthoz kapcsolódó autópálya összeköttetés, illetve az atomerőművet Gerjennel összekötő bekötő útnak a megépítése, ami természetesen a gerjenieknek egy külön lehetőséget fog biztosítani. Az eddigi zsákfaluból most bekapcsolódnak az atomerőmű életébe és a bővítésnek a munkálataiba. A programokat szüreti felvonulás követte, amint több százan vettek részt. Romák, mély szegénységben élők, idősek, gyerekek, nők és fogyatékosok. Rajtuk kíván segíteni az az Európai Unió által finanszírozott projekt, amit a Tolna megyei önkormányzat bonyolít le. Az elmúlt egy év tapasztalatait és a jövőbeni célokat mutatták be a Tolna megyei felzárkóztatási fórumon, ahol civil szervezetek és szakértők is jelen voltak. Ribányi József nyitotta meg a Tolna megyei felzárkóztatási fórumot, ahol egy Európai Unió által finanszírozott projektben rejlő lehetőségeket vették végig a szakemberek. A projekt célja a megyében élő leszakadó társadalmi rétegek felzárkóztatása. Forgács István, romúgyi szakértő azt mondta, egy ilyen fórum és egy ilyen projekt alkalmas az együttműködések kötésére, párbeszédek kezdeményezésére, például az atomerőmű bővítésben rejlő munkaerőpiaci lehetőségek kiaknázása, vagy éppen annak érdekében, hogy roma fiatalok kisebb arányban essenek ki a szakképzésből, ami jelenleg komoly probléma szerinte. Nagyon szeretném, ha tudnánk foglalkozni, és a szereplők ezt kérdéskörét tennék a családon belüli erőszak témakörével, a nagycsaládosok helyzetének a megsegítésével,
teremtésével, vagy a megyén belül a munkahelyteremtéshez kapcsolódó bármilyen olyan feltétel jobbá tételével, ami ahogyan mondtam, segíthet, de ehhez ezeknek a szereplőknek, partnereknek meg kell találniuk a közös hangot. Forgács István azt mondja, a szakma megszerzése nagyon fontos része a felzárkózásnak. A jelenleg meglévő munkaerő hiány az pont azt hozza magával, hogy a for-profit szektor származástól függetlenül megbecsüli a szakmával, tudással bíró munkavállalót, azaz a társadalmi felzárkózás ebben az esetben nem feltétlenül csak az államon múlik, hanem magán az állampolgáron is. És hogyha ezt innen nézzük, akkor mondjuk a 20-as éveinek a legelejére ma Magyarországon egy bármilyen etnikum és bármilyen közösségből jövő fiatal, ha szakmát szerez, a saját döntéseinek lehet ilyen formában a saját döntéseit tudja jó irányba vinni majd. Azaz, a gazdasági alapú társadalmi felzárkózásnak a feltételei úgy vélem, hogy kimondottan jól állnak ma Magyarországon. Ez a program abban próbál megsegíteni, hogy a megyének meghatározásra kerülhessen egy következő 3-5-8 éves olyan időszaka, amelyben erre a gazdasági alapú társadalmi felzárkózással lehet felfűzni majd intézkedéseket, együttműködéseket, lehet megjeleníteni egyfajta új szemléletet, gondolkodásmódot, ami szükséges lesz majd ahhoz, hogy ezt a viszonylag kedvező helyzetet, tehát ahogy mondtam, a munkaerőpiacon meglévő igényt a munkavállalókra, azt ki tudják használni a hátrányos helyzetű közösségekből érkezők is. Forrainé Csete Emília, a projekt felelőse a fórumon bemutatta az elmúlt egy év munkáját. Azt mondja, a Tolna megyében élő hátrányos helyzetűek felzárkóztatása elkezdődött. Az egy év alatt sikerült a Tolna megyei civileknek egy részét összefognunk, illetve az intézményeknek jelenleg a megyében működő intézményrendszereket sikerült feltérképeznünk. Erre volt nem csak úgy lehetőségünk, hogy személyes találkozás formájában, hanem egy kérdőíves eljárással, amit a település vezetőjének kiküldtünk, tehát mind a 109 településben a megyének. Onnan egy elég jelentős térképet kaptunk, hogy milyen a megyének a lefedettsége így az ellátási területekbe. Illetve azt látom így az elmúlt egy év során, hogy egyre több civil szervezet kapcsolódik be, és nyilvánvalóan a megyének ez egy célja, tehát szeretnénk segíteni, felzárkóztatni a rászorulókat, és ez a cél úgy néz ki, hogy elkezdett megvalósulni, így reméljük, hogy a továbbiakban is a programunk így sikeresen fog tudni zajlani. A program nagyon célzott, tehát a nők, gyerekek, fogyatékkal élők, idősek és a romákat veszi célban. Isten igazából vannak régiók a megyében, ugye a Tamási járás, ahol kicsit hátrányosabb, tehát több a hátrányosabb helyzetű személy a lakosság körében, de vannak egyéb települések is, ahol elmondható az, hogy a munkanélküliek száma egy kicsit magasabb. De én azt látom, hogy ugye rengeteg politikai intézkedés történik, amivel próbálják ugye segíteni ezt a célcsoportot, ezeket a célcsoportokat, és ez úgy látszik, hogy egyre jobban megvalósul, és nagyon jó, hogy rengeteg civil szervezet segíti ezeket a politikai és társadalmi intézkedéseket. A projekt keretében érzékenyítő tréningeket tartanak az önkormányzatoknak, és közösségerősítő rendezvényeket szerveznek a településeken. Olyan programokkal, előadásokkal, ahol azt erősítjük, hogy az ő közösségeiket miként tudjuk jobbá tenni, illetve hogyan, milyen eszközöket tudnak felhasználni. Szeptember végéig elkészül az a szolgáltatási úttérkép is, ami megmutatja a hiányosságokat, vagyis azt, mely pontokon nem kapcsolódnak egymáshoz a szolgáltatások. A felzárkóztatás érdekében egy információs rendszert is felállítanak a jövőben. A projekt célja, hogy minden csoport, minden társadalmi réteg egyenlő eséllyel induljon a munkaerőpiacon és az oktatásban. Nyugdíjas Tolna megyei bírák és bírósági alkalmazottak tartottak találkozót a szekszádi törvényszéken. A kötetlen beszélgetést a törvényszéken most dolgozók szervezték meg egykori kollégáiknak. Tisztelettel és örömmel köszöntöm a régi kedves kollégákat, a törvényszék bíráit és igazságügyi alkalmazottait.
A szekszárdi törvényszék elnöke és elnök helyettese köszöntötte a Tolna megyei bíróságokon egykor dolgozó, ma már nyugdíjas bírákat és egykori alkalmazottakat. A törvényszéken dolgozók most nekik szerveztek kötetlen találkozót. A legutóbbi nyugdíjas találkozóra 4 évvel ezelőtt került sor. Ezt a mostani nyugdíjas találkozót nagyon fontosnak tartottuk megszervezni, mert a szekszárdi törvényszék mindig is fontosnak tartotta ápolni és fenntartani a kapcsolatot korábban itt dolgozott és nyugdíjba vonult kollégáinkkal. A nyugdíjas találkozón nem csak bírák vesznek részt, hanem ugyanúgy egy asztalnál ülnek a bírák a nyugdíjba vonult igazságügyi alkalmazottakkal, és nem csak Szekszárdról érkeztek vendégeink, hanem jelen vannak az egész megyében korábban itt dolgozó és minket megtisztelő volt kollégák is. A szervezők tartalmas programmal készültek a törvényszékre, most már látogatóként érkező vendégek számára. A szekszárdi törvényszéken működő hagyomány és történet munkacsoport vezetője, dr. Tuba István, törvényszéki bíró úr egy rövid prezentációt tart a volt kollégáinknak a szekszárdi törvényszék épületéről, annak felújításáról, és a jelenlegi állapotokat mutatja be részükre. Majd ezt követően egy kis filmmel kedveskedtünk a volt kollégáknak, szintén a munkacsoport által megtalált régi bélyegző lenyomatok, muzeális értékű írógépek és egyéb bírósággal kapcsolatos és igazságszolgáltatással kapcsolatos tárgyakat mutatnánk be a jelenlévőknek. Érdekes része volt a rendezvénynek a szekszárdi törvényszék saját borának bemutatója. Különlegessége az az, hogy bírák vettek benne részt, nem úgy kell elképzelni, hogy a kapálásba, az kicsit nehezebb lett volna, hanem a küvének, ennek a házasításnak az elkészítésében a végső stádiumba kapcsolódott be néhány kollega, és tulajdonképpen arról szólt, hogy vakteszt keretében meghatároztuk a ennél a pincénél lévő alapborókból, hogy milyen küvének készüljön. A nyugdíjas bírósági dolgozók találkozója természetesen kiváló alkalmat kínált arra is, hogy a régen gyakran csak a munkájuk során találkozók jobban megismerjék egymást, és azt, hogy ki, hol és miként kezdte annak idején a pályáját. Különböző helyekről jöttünk, én például 20 évig ügyész voltam, és a rendszerváltoztatást követően kerültem a vagyis akkor még a Tolna megyei bíróságra, aztán a szekszárdi törvényszékre, de végig 20 évig a cégbíróságon dolgoztam, annak voltam a vezetője. Emberi kapcsolatok mindig fontosak voltak, anélkül munkát nem lehet elvégezni. Tehát az egy a mostani való világ, vagy nem tudom, hogy ki dolgozik mellettem az íróasztalnál, és egyáltalán nőse, családos vagy gyereke, ez nem volt jellemző a mikorosztályukra. Mi mindig kommunikáltunk és beszéltünk, tehát tudtam, hogy kikinek a párja, vagy iskolakezdés van, vagy a gyerekek ilyen betegség, tehát ez így elképzelhetetlen, hogy idegenül néznénk egymást. 1977-ben mentem a Paksi János bíróságra, aztán volt városi bíróság és az újrajárás bíróság, most az éveket nem tudom, hogy mikor, és onnan jöttem meg 2015. december 30-an nyugdíjba. Már nem foglalkozunk az ügyekkel, hát már is felejtettem minden. De még utána, amikor nyugdíjba mentem, voltak a gondolataimban sok. Ugye egy lajstromos az egész, én polgári lajstromos voltam, az azért az egész, úgymond bíróságnak a munkáját átlátta, a polgári részt. Hát a büntetőbe is kellett, mert a helyettesítéskor ugye a másik szabadságra, mert akkor azt is kellett csinálni. A nyugdíjas bírósági találkozó idén borkóstolással és beszélgetéssel ért véget. Ennyi volt mára a Közéleti Magazin, viszontlátásra!